Sziasztok! Üdvözöllek titeket ebben a videóban. Ez most egy kicsit megcsúszott, mert beteg lettem, és eléggé oda voltam, de most már jobban vagyok. Szóval az a lényeg, hogy most egy igazi különlegességet fogok nektek megmutatni. Szerintem különlegesség. Ez a Legónál egy Gift with Purchase akció volt, vagyis egy ajándék a vásárlással akció. Január első hetében valahogy 14-ig, vagy nem tudom meddig lehetett megszerezni ezt, valami 70, nem tudom akárhány ezer forintért kellett vásárolni, hogy hozzájuthass egy ilyen készlethez. Na, ez a szóban forgó készlet, ez a Classic Space vonalról a Blacktron Cruiser cirka, vagy Blacktron cirkáló. Na most egy pár gondolat ehhez a készlethez. Amint láthatjátok, 356 darabos készletről van szó, tehát nem a legkisebb készlet, valahol az én szemembe közelíti így a közepes kategóriát, ha a piece countot nézzük, tulajdonképpen a darabszámot. Nagyon tetszett, már amikor láttam előzetes reklámokban, nagyon megfogott ez a hajó. Az eredetit nem ismertem, de mindig nagyon vonzottak, meg kisgyerekkoromban voltak olyan klasszik space-es készleteim, picik, amik nagyon, nagyon megfogtak, és azóta is a szívemhez nőttek. Na most, tulajdonképpen ez a set 18 éven felülieknek szól, vagyis ezt kifejezetten a gyűjtőknek célozta meg a Lego. És ezzel van egy problémám. Amikor én ezt megvásároltam a Lego boltban, akkor ez olyan szinten vonzotta az embereket, olyan felkeltette az emberek érdeklődését maga a doboznak a dizájnja, meg szerintem ez a klasszikus Space Systemes logó is, illetve a sárga szín, hogy ez mindenkit oda vonzott, az összes gyereknek és felnőttnek is nagyon tetszett. És amikor így oda mentek a pulthoz, és mondták, hogy fú, ez a készlet mennyibe kerül, és akkor mondták, hogy hát ez bizony nem lehet megvásárolni, csak hogyha veszel valamit brutál drágán, és akkor majd megkapod hozzá ezt. Szóval ez a gyakorlata a Legónak nem annyira jön be, és sajnálom, mert nagyon sok kisgyereknek, tényleg nagyon sok kisgyereknek a figyelmét felkeltette ez a set. Mert hiába szánja a Lego ezt 18 éven felülieknek vagy gyűjtők számára, biztos, hogy nagyon fog tetszeni ez gyerekeknek is. És amint, nem tudom mennyire látjátok, megmutatom a doboz hátulját, tehát a cucc gyakorlatilag moduláris, tehát 3 különböző részre szét lehet szedni, itt nyílik, ott nyílik, tehát gyakorlatilag tele van játékfunkciókja, és nem is kicsi, mert hogy 29 cm hosszú. Tehát egy elég nagy űrhajóról van szó. Itt is látszik, hogy nem számít feltétlenül a piece count, hiszen egy legkisebb darab is egynek számít, meg egy nagyobb darab is egynek számít. Szóval igazából ezt figyelembe vehetni, vagy az ilyen készletek esetében azért elgondolkodtató, hogy nem lenne célszerű később megvásárolhatóvá tenni ezt. Hivatalosan nem tudjátok megvásárolni másodkézből olyan emberektől, akik megvették és drágábban eladják. Azt hiszem valami 12.500 forint volt, vagy 12.500 forintra tartotta a Lego a hivatalos oldalán. Most hozzá tudtok jutni a 20-22 ezer forint környékén. Ha összeraktam, akkor nagyon kíváncsi leszek, hogy mit tudok nektek mondani, személyes véleményemet, hogy megéri ez ennyiért most is megvásárolni, vagy már annyira nem. Valószínűleg igen, mert nagyon, nagyon tetszetős darab. Szóval bontsuk ki ezt a dobozt, nézzük meg, hogy mi a tartalma, ezután majd összerakom, és elmondom a véleményemet. Nos, hát itt is vagyunk. Gyönyörű ez a doboz, ha megnézitek. Eszméletlen jól néz ki. Itt látható egy kis droid,
ezt nem tudom, hogy Lego minifigurának mondható-e, de minden esetre ezt megkapjuk, és egy klasszikus fekete Spaceman-t fogunk hozzá kapni. A doboz hátulján pedig, ahogy mondtam, itt látszik a hajó mérete, 22 cm széles lesz, és 29 cm hosszú a hajó. Ezért mondtam, hogy kövessetek Instán, úgy tízeltem ezt a videót, hogy valami keresi, hogy valami vadászik a Galaxy Explorerre, ugye a Galaxis felfedező hajóra, ami szintén azt hiszem egy Lego IDS szos készlet volt, illetve az is, mert még mindig kapható, viszonylag borsos áron, ilyen 30 és 40 ezer forint között van az ára, de egy brutálisan szép hajó, 1200 darabos körülbelül, egy elég nagy hajó, és a lore szerint, a Classic Space lore szerint elvileg ez a Blacktron Cruiser, a Blacktron cirkáló le akarja vadászni, mert valamit nem tudok, nem vagyok tisztában a lore-ral, ha gondoljátok, nézzetek utána, de igen, szóval ez a két frakció, a Galaxis felfedező és a Blacktron Cruiser, azok ellenségek, és akkor így vadásznak egymásra, és itt tízelte is a Lego, itt látható, hogy itt van a Galaxis felfedező a célkeresztben. És amúgy meg a Galaxis felfedező szetnek a radarján, a kijelzőjén is van, ez megtalálható a Blacktron cirkálónak a jele, hogy bemérték. Úgyhogy így összefüggésben a két dolog nagyon jó pofa, hogy erre is gondolt a Lego. Nos hát, akkor bontsuk is ki, hogy mit rejt ez a csodaszett. Most hoztam is ide egy kést ehhez, hogy hol kéne ezt kibontani. Azt hiszem, hogy itt megpróbálom, így, hogy kevésbé sérüljön a dolog. Így. És mit rejt a doboz? Jó sok apróságot úgy látom. Matricák, erre mindenképpen számítani kellett. Itt a Galaxis felfedező. Nem olyan sok matrica, mint amire számítottam. Van egy összerakási útmutató, tök jól néz ki szerintem ebbe a fekete-fehérbe, bár ez sok embernek nem tetszik. Valakik a színesebbeket kedvelik. Itt látható a Classic Spaceman, és amúgy az útmutató az 73 oldalas, végén az alkatrész listával. Egész jó kis súlya van. És láthatunk itt 2-es, 1-es, ez is 2-es, és a 3-as. Szóval igazából 3 részre osztva az acskókat. No, jó sok kis alkatrészből áll, úgyhogy megküzdök vele, és visszatérünk. No, hát el is készült a Blacktron cirkáló. Meg kell nektek mondanom, ez az űrhajó minden várakozásomat túl teljesítette. Tehát olyan szinten gyönyörű a cucc, hogy azt nem tudom elmondani, de remélhetőleg szépen látjátok. Nagyon bejön a dizájnja. Maga a színei, a citromsárga, a feketével, a fülkének a színe, hátul ezek a piros elemek, borzalmasan jól néz ki a cucc. Nekem valahol egy tengeri élőlényt is eszembe juttat, amiben meg kicsit a Mass Effect is eszembe jut, ugye, az ott lévő lények miatt. Hadd mutassam meg nektek, hogy miközben építettem össze. Már akkor ugye 3 részre voltak osztva az acskók. És itt az elején, mivel moduláris a cucc, ugye ezt így szét lehet szedni. Ez volt az első része a dolognak. A pilótafülke, benne a Blacktron figurával, akit most így fog kivenni. Borzalmasan jól néz ki. Nagyon happy, tehát ez a klasszikus Lego fej. Nagyon menő a bukós isak. Ha ezt rátesszük, akkor egy nagyon komoly Spaceman, szerintem rettentően veszélyesnek néz ki. De ha fölnyitjuk, akkor látjuk, hogy nem egy olyan veszélyes figura, és igazából nagyon boldognak tűnik. Nagyon tetszik.
bent a fülke, ahogy már mondtam, a Galaxis felfedezővel. Rettentően tetszik ez a kijelző, hogy nincs fel rajta semmi, csak egy ilyen átlátszó, egy neon citromsárga-szerű cucc. Hogyha becsukjuk a pilóta fülkét, akkor egy nagyon jó érző, egy nagyon jó leső kis passzentos kattanással ráomlik az egész. Nézzétek meg ezeket a szárnyakat. Nekem baromira tetszik, hogy nem nyílik teljesen vízszintesbe, szóval, hogy itt megakad a dolog, és kicsit fenyegetőnek is tűnik. Tehát ezzel gyakorlatilag így is. És nagyon masszív a dolog, tehát nem egy szétesős cuccról beszélünk. Ezek nem stat shooterek, nincsen stat shooter ezen a spaceshipen, ami nem is baj igazából, mert így is annyi játékfunkció van ebbe a dologba, hogy az borzalmas. Tehát a többi, vagy hogyha összehasonlítjuk a Star Wars-os készletekkel, ami jellemzően űrhajókból áll, és különböző droidokból, akkor azon minden játékfunkció, amit reklámoznak a dobozon is, meg amúgy is ezek a stat shooterek, ugye, hogy valamit kilő, valamilyen kilövő, ami aztán úgyis az ágy alatt köt ki, vagy az ágy mögött, vagy a szekrény mögött, és ez ebben nincsen, de ezzel a variálhatóságával, modulárisságával nem is hiányzik ez a dologból. Borzalmasan jól néz ki szerintem. Igen, ez ilyen. Itt ebben van egy ilyen fémkereső, nem tudom, hogy mint mondtam, a Blacktron lore az mire épül, vagy mit keresnek, de ezt majd jobban kifejtem mindjárt. Ezt úgy tudom, ez valami vagy aknakereső, vagy nem tudom, ezt ugye betehetjük a Spaceman kezébe is, de ha megnézzük a következő részét, ami a második elemből jött ki, az ez. És ez az elem, ha itt felnyílik, és ezt itt kinyitjuk, ami egy kicsit könnyebben lejön, hogyha nem bánik vele óvatosan az ember. Mindjárt. Itt található a droid, amit össze lehetett tenni. És ez a droid nekem egy ilyen bányász droid jut róla eszembe. Azt hiszem a doboz most nincs itt, de minthogyha ez lenne a droid kezébe. Minden esetre itt megtalálható egy kalapács, és tehát egy szerelőkészlet gyakorlatilag egy villás kulccsal. Itt valamilyen kijelző van. Ez gyakorlatilag egy ilyen tároló egység, vagy nem is tudom mi. Nagyon jól néz ki. Ebbe található még egy fajta safe, Electron safe, amiben ez ugye ezek a aranyrög, vagy aranytábla elemek szoktak lenni a Lego készletekben. Én ezt úgy tudom elképzelni, hogy vagy ezeket keresik, vagy mivel ez valamilyen értékes Blacktron érc lehet, amivel ezek a Blacktron űrhajósok a páncéljukat gyártják, vagy akármi. Ez szerintem teljesen a felhasználóknak a fantáziájáról van bízva, de nagyon tetszik, hogy ennyi mindent belepakoltak ebbe a dologba. Már megmozgatja az ember fantáziáját tényleg, hogy mit csinálhat ez a dolog. A harmadik egység pedig ez a hátsó rész, amiből ezeket szintén nem tudom, hogy micsodák, baromi jól néz ki. Nem hiszem, hogy egyszerű fényvisszaverők, ez lehet valami napelem, vagy bármi akár, ami energiát vonz magába. És ezen kívül, én azt hittem, hogy 3 részes a dolog, ugye a 3 része tagoltsága miatt az acskóknak, de nem. Mivel ezt a farokrészt is le lehet még szedni, és magát a hajtómű részt is. És hogy ez miért fontos? Hát azért fontos, mert ha az ember akarja, akkor fogja a szuperűrhajót, és mondjuk lent marad a droid, bányásza az ércet, vigyáz a széfre, stb. Dolga van. És eközben az űrhajó mondjuk csatába bonyolódik, és ezt így is össze tudjuk rakni. És baromi jól néz ki. Tehát itt jön a képbe az, hogy ez a Lego ugye a gyűjtőknek szánta, baromi sokféleképpen össze lehet ezt tenni, kombinálni, az, hogy ez az űrhajó jól nézzen ki.
sokféleképpen ki lehet állítani, de ez miatt a rengeteg játékfunkció miatt tényleg úgy érzem, hogy tehát én felnőtt fejjel is egyszerűen kedvet kapok játszani vele, hogyha így lehet ezt mondani. Nem, hogy egy kisgyerek. Hát nézzétek meg, őrületesen jól néz ki ez az űrhajó. Szerintem. És mondanom se kell, ezen kívül erre most még rátehettem volna a hajtóművet, vagy a farokrészt, de így is külön rá lehet tenni mondjuk a farokrészt és a hajtóművet. És így már megint máshogy néz ki ez a hajó. És máshogy lehet kiállítani, más a jellege az egésznek. Úgyhogy, hát nem is tudom. Szerintem itt nagyon sok mindent kapunk azért a pénzért, amiért ezt most be lehet szerezni. És ténylegesen most akkor válaszolnék a videó elején található, vagy feltett filozófikus kérdésem, hogy ez vajon megéri-e ezen az áron, amennyire most be tudjátok szerezni, tehát ez a körülbelül 20 000 forintnak megfelelő összege? A válaszom egyértelműen igen. Tehát nem is értem, hogy lehet, hogy valamilyen szinten, nem tudom, hogy milyen szerződésben van a Lego a Star Wars licenszel, lehet, hogy nem akarnak ki, de ugyanakkor ott van a Toy Story mellékvágány, az a Buzz-os hajó, amit szintén nagyon dicsértek, most annak nem valami X15-ös űrhajó, amit szintén nagyon dicsértek, és az se a Star Warshoz köthető. Szóval szerintem ezeket a témákat, vagy előszedve ezeket a klasszikus saját gyártású, hogy úgy mondjam, Lego témáját a Legónak, szerintem ezt fel lehetne lendíteni, mert ez baromi jó. Mert mondom, én szeretem a Star Wars-os készleteket, nagyon szeretem a Star Wars-t, az űrhajókat, tényleg mindent, de azok nem tudnak ennyit, mint ez. Úgyhogy azt kell mondjam, hogy remélem, hogy ez a sok, vagy az egyre több pozitív visszajelzés hatására ez egy pozitívan növekvő trend lesz, hogy a Lego visszanyúl a régebbi dolgokhoz, és ezeket felújítja gyakorlatilag, mert ebben nagyon nagy fantáziát látok. És hát valószínűleg a Lego is, mert most nem az űrhajókra vonatkoztatva, de az új, volt egy videójáték, nemrégen jelent meg a Legónak, ez a 2K Drive, ami egy ilyen viszonylag ilyen nyitott világos autóversenyzős cucc, aminek az a lényege, amennyire én láttam, hogy variálhatók az autók. Na és ezek alapján jönnek ki ugyanilyen moduláris, variálható szettek. 2-3 autó lesz egy dobozban, több szettet is kiadnak, és az egyik autó egyes részeit, tehát egyiknek le lehet szedni a motorháztetejét és variálni. Szóval, hogy nem csak az épületekre, hanem hogy a járművekre is végre elkezdenek valami másba gondolkodni a Lego, mert ez baromi jó. Tehát azon kívül, hogy egy szettet összerak az ember, még különböző módokon tudja azt variálni, és ezen a készleten, a Blacktron Cruiseren borzalmas. Tehát ezt egyszerűen nem tudok betelni vele. Nagyon örülök ennek a szettnek, és nagyon tudom ajánlani nektek. És örülök, hogy be tudtam ezt mutatni nektek. Szóval, hogyha tetszett ez a videó, akkor lájkoljátok, és iratkozzatok föl, mert rettenetesen sok ötletem van, és igazából nagyon kevés időm, de megpróbálok minél érdekesebb és minél jobb tartalmat csinálni nektek. Úgyhogy nem sokára elkészül most már a másik videóm is, aminek előbb kellett volna ennél elkészülnie, de hát így hozta a sors. Úgyhogy nem sokára találkozunk a következőben, és kövessetek Instán is. Ott már tízeltem azt a videót is, a készülő videót. Úgyhogy a legjobbakat, sziasztok!